Két 160-as kiszálló, ezek a legmagasabb checkoutok, Gervin Price, illetve Espinel dobták, és a legtöbb 180-as pedig Littler nevéhez fűződik, ő 8-at dobott. Ezért nem tudja lecserélni a levonuló zenéjét. Espinel nagyon nagy hiba lenne. Imádja a közönség. Igen. Én egyébként imádom, nem tudom megunni, ő megunta, ezt elmondta már, de egyszerűen nem akarja lecserélni, mert annyira tudja és látja, hogy a közönség teljesen oda van érte továbbra is, és a hangulatot abszolút megalapozza. Szóval igen, ha előre megkérdeztek volna, hogy mondjak már egy döntőt, nem hiszem, hogy ezt a párosítást vigyeztettem volna oda a tipszelvényemre. Szerencsére nem fogadtam rá, úgyhogy abszolút, viszont azt kell, hogy mondjam, mind a két játékos megküzdött ezért a helyért. Egészen brilliáns játékot láttunk Rob Crosstól az első meccsen, aztán egy picit taktikusabb, szenvedősebb meccset Littler ellen, de azért gyönyörűen lehozta azt is, és Espinel is szépen ment vissza, és nem zuhant meg attól, hogy egy 1-5-ös vagy 5-1-es előnyből majdnem leadta a meccset Humphriesnak, mármint természetesen nem úgy, hogy direkt adta le, hanem ugye a játéka annyival visszaesett, miközben Humphriesé pedig feljavult. Volt egy utolsó nagy leg a játékában, és azt a 11-re tartogatta, és aztán megoldotta a döntőbe jutást. És hát és azért az sem mindegy, hogy itt amellett, hogy 180 10 000 fontért is játszanak, mert az is egy komoly tét, de ugye az a 2 pont is nagyon sokat számít, ami most itt kettőjük között eldől, hiszen 5 és 3 pontot kapnak majd a tabellára. Hát ha csak azt nézzük, hogy egy 2 pontot ér az, ha valaki negyed döntőből tovább jut, akkor az ugye látjuk, hogy mennyi súlya van egy ilyen partinak. as 140-ről lement 80-ra így. Nincs kiszállója Crossnak. Egyébként eddig 13 meccset játszottak egymással, 7-6-ra Rob Cross vezet kettőjük összevetésében. Az jó, dupla 10. Nagyon az jó, messze kidobta. van, ki is kell állnia, igen. De megcsinálja Espinel. Százas kezdés. Jó leváltás. Duplán jó leváltás. Százas kezdés után 60-as folytatás. Crosstól ez lehet, hogy kevés lesz. 180, így főleg, hogy Espinel kihozta a maximumot ebből a körből. ...134. Nem jó az első, nem tripla. Ez már a helyén. Szép 140. Bizony. Minden esélye megvan, hogy breakeljen. És ebben komoly segítséget nyújt neki Cross. Kiszállóra sem tudott jutni Cross. Úgyhogy ezt még megengedhette magának, ezt a hibát Espinel. 4 körös nem lett meg. 95. 88-ig megy le Cross. Uha.
És bedobja a dupla ötöt, Espinal. Lehet, hogy nem lett volna már rá több lehetősége, mert a 88-at eltüntetik Cross. ...96. Crossból elő tud-e bújni az a szörnyeteg, amit az első körben láttunk tőle. De Price ellen. Most már lassan szüksége lenne rá. Ilyen hátrányból vissza tudja jönni ide a döntőbe. Na még egy. Nincs. 99. Ez volt a mentőöv, ez a harmadik nyíl. Na most beindul Cross, úgy tűnik. Ó, szét is törte a szárat, lehetett látni, hogy ki is hajolt az egyik szár véget, lehet, hogy arra cserére lesz szüksége majd. 140. Hát és az nagyon-nagyon fog hiányozni most Crossnak az az egy nyíl. Nathan, you acquire 75. Az jó helyén, dupla 12, dupla 6, 3-0-ért, és nem dobja be. Most zárkózhat Rob Cross. Marad a bull a 2-18-as után. Nincs meg. Nem találja el. Espinal. Gondok vannak a kiszállókkal megint. A harmadikra. A harmadikra hozta dupla ötöt, most is harmadikra dupla hármat. Meglóg 3-0-ra Espinal itt a döntőben. Hát nem kapja össze magát Cross, akkor itt ez elég sima döntő lesz. Nem jó kezdett Cross, jól kezdett Espinal. És nem jön a tripla. Egy. 60. Csak 60 Espinaltól nem jön a tripla, de pont arra világított rá ugye a meccs előtti kis számadatsor, hogy Cross magabiztosabban fogyasztotta a tömeget, ebben most azért nem látjuk ezt ebben a meccsben. 140. És kiszállón van már. Nem jön tripla. 60. Ezt a kezdését is elveszítheti Rob Cross. Hát, bizony, mert még most lemegy, vagy kiszáll, vagy lemegy, kiszáll. Hát még kiszállhat. Kiszállhat bizony. Majdnem. Majdnem, de nem. A második legnagyobb kiszálló lett volna. Mármint a 170 után, ugye a 167 a második legnagyobb vagy majd kiszálló. megoldja Cross. Bull. Ő is ugyanúgy járt, mint Espinal. Ugyanannyi a maradék is. Mardul pont az a veszekszik most Rodstaddal, majd mindjárt mondom. Hallatszik a füle, hogy nehogy már a búra kerekítsünk 158-ra, dupla 19, két tripla 20. Csak hát ugye Cross imádja a tripla 18-at kerekítőnek használni.
Most viszont nagyon kéne már neki egy kiszálló, mert Ő is ugyanúgy járt, mint, hihetetlen. hát mint tényleg az indigót tették kettejük közé. Ó, és besokkal Besokkal. dupla 17-tel. Hihetetlen. És milyen pici múlott pedig. De pont elég az, hogy elbukja a leget. Ha Hát, ha elbukja. bedobja igen. Cross, de hát egyelőre ő is gyengélkedik borzasztóan a duplákra. Jézus. Dupla egy. Nem. Hát valami hihetetlen. Elképesztő. Hát nem hiszem, hogy Espinel Hetedik gondolta kör, volna, ez az, a hogy kap még hetedik kör volt lehetőséget. Crossnak, a hetedik kör. Mindig nincs meg. Most van meg, 4-0. Ráadásul breakleg, Espinel kezd. Csúnya verés lehet ez Crossnak a döntőben. Most gyorsan ránézek az idei döntőkre, de valószínűleg ez a leggyengébb eddig. 90 és 98 volt az első. És jól kezd ráadásul 101, Espinel. 100, 90, 101, 100 fölötti. Ott vannak az Mindig átlagok. voltak 100 fölöttiek, igen. 180! Az első kivételével. De ott is 98-11 volt Smithnek az átlaga, aki megnyerte. 60. Szépen felültette a drót fölé a 3 nyilát. Na, Negyedik nyila helyén. Az ötödik ötödik is. is. Bedobja a hatodik 180! nyilat. Felébresztett minket itt Cross. Milyen jó, hogy beszélgettünk róla, hogy milyen gyenge döntő. Látod? Egyből. 91. Felül akarja ezt írni 91, Cross. jön a hetedik. 41. Ám igaz. Eljutott. 55. De hagyjuk, ne is menjünk bele, hogy meddig jutott el ma. 86 maradt. 160-at hagy Espinal, ezt már láttuk, ugye? Ezzel nyert. És a dupla Dupla 16. Szépítésért. Nincs meg. 9-ből 0 a duplája. Képtelen megdobni a duplát. Mindig pici múlik, de épp annyi. Hoppá! Első helyén. A Az második is. Megint bedobja. Megint Hát, ez bedobja a hihetetlen. 160-at. Még egyszer. 5-0! Humphries után. Itt is megvan. Óriási, amit játszik Nathan Espinel. Na most már gyakorlatilag ott tartunk, hogy a becsületlegért kell küzdenie Crossnak, hogy ne egy söprés áldozata legyen a döntőben. Harmadik 160-as kiszállott látjuk ma. Ugye Price, Espinal és most megint Espinal. 21. És Rob Cross 95-ös átlagon van egyébként, úgyhogy Espinal meg 91-esen. Csak hát Espinalnak 26%-os a kiszállója, míg Rob Crossnak 0. 9-ből semmi Rob Crossnál, 100. 19-ből 5 Espinal. Hát, hogy nekik nem tett jót ez a hosszú szünet. Annak ellenére, hogy ez bravúros volt ez a kiszállója Espinalnak. Leginkább már csak kozmetikázni tudja az eredményt, az állást Cross. Bár láthattuk azért Espinel mérkőzését a korábbi 5-1-ről. Nézd meg, 90 alatti átlag, és ő vezet. 5-0-ra. Hihetetlen. Az nagyon megy neki. 128. Lemegy 80-ra. Na most talál triplát. Bizony. 180, még azért megszorongatja ebben a legben is Espinel Cross. Robbie with 580. Ha nem száll ki Cross, akkor vagány lenne rá menne a 3 búra a győzelemért. Csoda De kiszáll. történt. 11. nyila, igen. Igen. 11. nyila duplára, még le is pacsizik vele Espinal. 7th leg.
first. Game on. Na, és most Espinal kezdhet a győzelemért, a 10 000 fontért, és azért a plusz 2 pontért, amit kap az első helyezett a másodikhoz képest. És hirtelen 2 fordulat lehet 8 pontja Espinalnak a 0 után. 100. Ez mondhatni példaként szolgálhatna Peter Wright számára, hogy nem teljesen reménytelen még a helyzete. Csak hát valamikor valamit már produkálni is kellene. Igen. 100. $140. 140. Jó a tripla Espinalnál, meg még egy. 140, a végén lendülnek vele. Kicsit följebb tudják így nyomni az átlagot. Igen, most nagyon mind a ketten elkapták a fonalat. 140. Igen, de azért Crossnak még így is nehezebb dolga van. Egyrészt most hibáznia kell Espinalnak, másrészt meg neki ki kell szállni erről a 121-ről, hogyha ez így lesz. Az hibázik. egy tripla egyes. Azonnal érdeklődni is kell, hogy akkor most hol tart, mennyie van. 71. A szép 51-et hagy Rocky magának. McGuire 121. Hát ez nincs mese. Ezt most meg meg kell kell dobni oldani, előbb. így van. Tripla 17. Az jó. És a bull. Meccsben maradásért. És bedobja Cross. 5-2. Azok után, hogy milyen pocsékul kiszállózik most az elmúlt 2 legben. 3-ból 2. Kicsit kezd visszaköszönni Espinel számára az előző mérkőzés. meccs, igen. Ott is már 5-1-re vezetett, aztán a végén döntőlegben kellett győzni. 140. 140. Ez is 140. 93. Ez egy triplás, 93. Ez is egy triplás. Nagyon hasonló köröket dobálnak mostanában. Az előző legre is jellemző volt ez, egészen a végéig. 94. 94. -140-nel szépen lemegy most arra a 121-re, amiről az előbb szépített Cross. ...94 jöhet a kedvenc 54, meg is csinálja, és 40-et hagy. Na most meg Espinalnak kell a győzelemért kiszállni a 121-ről. Nem fog. Hát ebből már Ő nem nem lesz. fog. 40-et hagyhat magának, az meg is van, de Cross jön előbb a 40-re, az 5-3-ért. 5-0 volt, és lehet, hogy pillanatokon belül 5-3 lesz. Dupla 10. Ez nagyon nem tetszett neki, És már csak egy nyila marad. és nem csinálja És meg. lehet, hogy itt ment és el a akkor meccs. valószínűleg igen. 3 meccsnyila van. És Ott van. megcsinálja Espinal, megnyeri a fordulót. Múlt teszi héten mindezt. döntőig jutott. Igen. Most is eljutott a döntőbe, azzal a különbség, hogy most meg is nyerte a döntőt. 95,18, míg Crossnak majdnem 98-as átlaga van, csak hát 15-ből 2 a kiszállója. Rob Crossnak 13%. Hát az a, ha nem is azokban a számokban, de az a különbség megmaradt kettőjük között. Ugye egy 10-valahány százalékkal jobban, azt ha jól emlékszem 13%-kal jobban kiszállózott
a mai napon Espinal, és bár mind a ketten nagyon sokat hibáztak duplán, Espinal még mindig kevesebbet, és így megszerezte a forduló győzelmet. És ezzel majd mindjárt hamarosan befrissítik a tabellát is, és megláthatjuk, hogy bizony a 7. helyről szépen föl fogja magát tornászni. Lényegesen simább mérkőzések voltak ma, mint Newcastle-ben, és ezért egy picit korábban is fejeződött be. Mindössze egy 6-5-ös meccsünk volt a Humphries Espinal találkozó, és az sem úgy indult. Hát egy héttel ezelőtt szinte minden mérkőzés döntőleges volt, illetve 6-4-es. Igen. Tehát annál simább mérkőzés nem volt 6-4-es mérkőzésnél. Na, itt láthatjuk, hogy alakult át a tabella. Littler lett a második, Cross a harmadik, Espinal a negyedik. Följött a vonal fölé. Döbbenetes, hogy Espinal két jó forduló. Így van. Köszönhetően. Smith, Humphries, Price és végül Wright. Tehát ez, ahogy mondtad, Laci, Wrightnak egy jó példa lehet arra, hogy hogyan lehet fölküzdeni magadat az élmezőnybe.